Hogyan kell egy Minecraft szervert létrehozni teljesen ingyen? Első dolog az, hogy a powerupstack.com-ra, és aztán itt rányomsz erre, és aztán neked be kell regisztrálnod, ha nem vagy még. Ha be vagy regisztrálva, akkor itt kell lennie. Itt kell lennetek. Valahogy. És aztán itt kiválasztjátok, ahogy tetszik nektek. És aztán itt meg a verziót. Itt rányomtok, hogy continue. Itt a régiót kell kiválasztani. Ez Európa. Nekem. És aztán itt rányomtok erre. Az ingyenes tírre nyomtok. És aztán ott van, és aztán itt beírja a szervernek a nevét. És aztán beírod egy szerver mondjuk, és aztán az lesz az IP címe a szervernek, amit megadtatok név, és .progamer.me. És aztán itt rányomtak erre, és aztán kész is van.